YouTube is, illetve a YouTube-hoz kapcsolódó hirdetések, hogyan tudunk YouTube hirdetéseket indítani a Google felületén. Az elejétől a végéig meg fogjuk nézni. Jó, tehát alapvetően a Google Ads felületén vagyunk. Egyrészt ugye milyen YouTube kampányt szeretnénk indítani, mik a feltételek hozzá, megvan-e mindenünk hozzá. Fontos a Google Ads és a YouTube összekapcsolása. Itt a Google Ads-ben rákattintunk az új kampány létrehozására, és itt láthatjátok is, hogy a kampány létrehozásra útmutatás nélkül a kis boxot választottam ki, és ezen belül tudjátok kiválasztani azt a kampánytípust, jelen esetben a videókampányt, ami alapján YouTube hirdetéseket tudunk elindítani. Ez lehet egyébként egy dimension is, tehát egy keresletgenerálás is. Jó, de ugorjunk is akkor itt a videó hirdetésre, és itt már láthatjátok is, hogy milyen fajta hirdetéseket tudunk YouTube-on elindítani. Lehet az első egy videó megtekintések, amikor a CPV-re, tehát a videó megtekintésekre fókuszál, ezáltal azután kell fizetnünk, amikor megtekintették a videónkat. Lehet ez hatékony elérés, lehet ez nem átugorható elérés. Általában a YouTube kampányok nem konverzió fókuszúak, tehát nem arra fókuszálnak a YouTube kampányok, hogy nagy konverziókat és sok konverziót hozzanak számotokra. Az árójel jó megtekintéseket, például edukálni szeretnénk a felhasználónkat, akkor edukációs céllal is megfelelő a YouTube kampányok indítása. Itt láthatjátok, hogy van még hirdetés sorozat, illetve úgynevezett hanganyagot szeretnénk, akkor ezt is meg tudjuk tenni a YouTube felületén. Vannak az úgynevezett YouTube előfizetések és tevékenységek. Egy dimension kampánya, tehát egy keresletfokozó kampányal tudunk feliratkozókat is toborozni. Tehát ha például ezt a kampánytípust választjátok ki, akkor ezzel feliratkozókat tudtok elérni, tehát ezzel a kampánytípussal tudtok feliratkozásokat elérni a YouTube kampány során, és ez a kampánytípus, ha ezt most kiválasztom és átmegyek a tovább gombra, akkor látni fogjátok, tehát egy úgynevezett keresletfokozó kampány altípus. Igen, és láthatjátok is, hogy keresletfokozó kampány altípus jött ki, és itt már láthatjátok is, hogy több YouTube előfizetés és tevékenység elérése, tehát ezáltal tudunk a YouTube feliratkozókra fókuszálni, YouTube feliratkozásokat tudunk ezáltal elérni.